2 gyerekes anyuka vagyok, aki imádja az anyaságot. Szeretem a kihívásokat, és a gyereknevelésben akad pár. Szeretnék fejlődni, szeretnék segíteni. Ez itt az Anyaúton című podcast. Tartsatok velem, utazzunk együtt! Sziasztok, Tamási Ninetta vagyok, mai vendégem Butkáné Kis Regina. Köszönöm, hogy eljöttél. Szia, Nina! Köszönöm, hogy itt lehetek. Regina a sírós, hasfájós, többemberes babák szakértője. Fő célkitűzése, hogy segítsen abban, hogy kiismerjük babánk igényeit, megtanuljunk egymásra hangolódni, és magabiztos, tudatos szülőkké váljunk. Ahogy olvastam a csoportod leírását, megfogalmaztál egy olyan mondatot, ami bennem is kicsit máshogy ugyan, de hasonlóan felmerült a csatornámmal kapcsolatosan, hogy az anyává, családdá válás egy út, egy folyamat, ami tanulható, és nem mindegy, milyen kötődéssel zárul ez az első nagyon fontos időszak. Ez így van, pont ezt vallom. Milyen időszakról beszélünk? Én úgy szoktam ezt megállapítani, hogy körülbelül az első 1000 nap a gyermekünk életében. És miért pont az első 1000 nap? Azért, mert ott kap olyan ingereket a gyerek, ott kell, hogy megszeressen ez a bizalom a szülő felé, a szülő irányába, ami utána asszertív, önazonos felnőtté tudja őt varázsolni általunk. Kezdjük azzal szerintem, hogy tisztázzuk, ami nyilvánvalóan evidens, hogy mit jelent, hogy több emberes egy baba, de én például személy szerint nem hallottam erről egy jó ideig, hogy milyen babákról beszélünk. Alapvetően ezek a babák más néven, ugye nagyigényű babák, ez egy folyamat, én úgy szoktam ezt megnevezni, hogy ez egy folyamat, maga a több emberesség, de tulajdonképpen maga a szó az azt jelenti, hogy több emberes babáról beszélünk, ha egy szülő vagy egy ember nem képes kielégíteni az ő magas igényeit folyamatosan, tehát annyira kiég benne, vagy elfárad a szülő benne, hogy több emberesnek mondjuk ezeket a babákat, bár régen azt tartották, hogy egy gyermek felneveléséhez egy egész falu kell. Hát tulajdonképpen akkor arra gondolhatunk, hogy ha egyedül van az anyuka a gyerekkel, akkor az annyira teljes embert kíván, hogy semmi más nem tud csinálni, csak a gyerekre fókuszálni egy nap, ha egyedül van? Tulajdonképpen ennyit jelent, igen, illetve még azt is jelenti, hogy ez egy akkora feladat neki, mentálisan és fizikálisan, hogy egyszerűen kell valami más megoldást találnia. És ezek a babák szenzitívebbek, érzékenyebbek dolgokra, vagy? Igen, sokkal érzékenyebbek, és ugye az előbb említettem ezt a folyamatot, ezt az utat, tehát hogy alapvetően okokozati tényezője van az, hogyha egy baba több emberes lesz, és már egészen a fogantatást megelőző időszakról beszélhetünk itt, egészen a fogantatást megelőző, tehát a tervezés időszaka, utána a várandosság időszaka, a szülésélmény, vagy születésélmény, így szoktam megfogalmazni, mert azt gondolom, hogy ez sem csak az anya szempontjából fontos, nem nyilván a baba szempontjából is, és utána egészen az első időszakig, amikor már nem mindig a kórházban kezdődik ez a probléma, van, hogy otthon az első 3-8 hét környékén. Hol csúsznak el a dolgok? Akkor menjünk végig szerintem mondjuk egy várandóságtól induljunk el, hogy várandóság alatt mik azok a tényezők, amik előhozhatják, hogy egy baba több emberes legyen? Alapvetően a várandóság alatt ugye az édesanyja mennyit vár erre a gyerkőcre, mennyit vár erre a babára, hogyan tervezik ezt a babát, és amikor a fogantatás időszakában megtörténik ugye a várandóság, ebben az időszakban az anya milyen stresszt él meg, mennyit, mondjuk sokan mondják, hogy dolgoznak a várandóság előtt. Hát ő a szülés előtt 1-2 héttel hagyta csak abba a munkát. Tehát azért azt tudjuk, hogy a mai női munkák sem azok a nyugtató, pihentető munkák, tehát ott azért egy csomó stresszfaktor éri a szülőt, az édesanyát, attól a környezeti szempontokat már nem is figyelembe véve, tehát hogy lehet, hogy ennek van egy környezeti terheltsége is, mármint hogy egy család, vagy egy őt körülvevő személyes erőforrásháló, hogy így szoktam megnevezni, de alapvetően maga a várandosság alatti stressz az, ami befolyásolja majd azt, hogy az a baba akár hogy jön világra. És akkor annak a híve vagy inkább, hogy mondjuk várandóság alatt hamarabb maradjon otthon az anyuka?
Inkább azt szoktam javasolni, hogyha várandosság alatt éri egy stressz helyzet az édesanyát, vagy akár egy gyász folyamatban van benne, vagy valami történik ott abban az időszakban, azt nagyon érdemes feldolgozni ott és akkor. Tehát ez nem menjen a mélyre. Nem azt mondom, hogy nem menjen, nyilván anyagilag van, aki nem teheti meg, hogy otthon marad akkor most az egész várandosság ideje alatt, de hogy ne legyen ez véka alá rejtve, vagy ne legyen ez egy belső folyamat csak, hanem keressen rá megoldást az édesanyja. Legyen ez kidolgozva belőle. Ne nyeljük le ezeket a dolgokat. Én például magamból kiindulva, én örökmozgó vagyok, szóval én terhesen is végig dolgoztam ugyan, de nem csak kényszerből, hanem mert én nem bírtam volna otthon maradni. Szóval nyilván az is fontos, gondolom, hogy érzi magát az ember, hogy jól érzi abba, hogy kimozdul mindig, vagy ő inkább arra vágyna, hogy otthon üljön. Így van, tehát, hogy van a jó stressz, meg a rossz stressz. A jó stressz az, amiben az ember jól érzi magát, és a fejlődés irányába viszi. És van a rossz stressz, amit meggyűjtöget, nem szívesen beszél róla, akár mélyebbre ássa, nem akar vele foglalkozni, és akkor az egyszer csak valahol, valamikor szabad utat talál. És lehet, hogy a baba irányába találja ezt a szabad utat. És mi van akkor, ha nagyon sok felgyülemlett stressz van, akkor az milyen hatása van a babára? A babára alapvetően az anyai stressz, ugye az anyai kortizol szint, a babára is egy megnövekedett kortizol szintet ad, vagy eredményez. Tehát mondjuk születéskor már egy sokkal ingerlékenyebb, érzékenyebb baba jön világra, és innentől kezdve elindul ez a folyamat, vagy ördögi kör, hogy nem értik meg egymást, mert a baba ingerlékeny, már a legkisebb, legapróbb dolog mentén is sírás, ingerlékenység, nehezen megnyugtathatóság, akár nem alvás, és már akár ez az első 2-3 hétben jelentkezhet. De átadjuk neki tulajdonképpen? Így van. Ugye ez egy kortizol hormon, amit alapvetően a véráramba bekerülve a baba is ugyanúgy részesül ebből. Tehát ha stresszes az édesanya a várandosság alatt, akkor a baba is várhatóan egy ingerlékenyebb, stresszesebb baba lesz, mert a véráramon keresztül ezt ő kapja. És a szülés élmény mennyire meghatározó? Hüvei szülés, vagy a császármetszés egy megélés kérdése a nőnek. Ha nagyon hüvei úti szülésre készül a szülőnő, és el sem tudja képzelni, hogy neki császármetszés lehet a vége, és végül is mégiscsak valamilyen úton, módon oda vezet az a szülés, hogy császármetszés lesz belőle, ez lehet számára egy traumatikus szülésélmény. Elég gyakori. Egyébként igen, de ugyanakkor lehet az is, hogy azt mondja, hogy neki ez itt teljesen rendben volt, és teljesen más az ő megélése, és lehet egy hüvely úton szülőnőnél traumatikus élmény, maga a szülés, annak ellenére, hogy nem lett császár. Tehát maga ez a megélés az, ami nagyon fontos, és nagyon befolyásolja ezt az induló időszakot kettőik életében, hiszen hogyha a baba és az anya, mondjuk az anya részéről egy nehéz szülés, bár legyen az császármetszés, vagy legyen az hüvei úton történő szülés, onnantól kezdve lehet, hogy azt mondja, hogy nem tud hozzáérni a babájához, vagy nehezen ér hozzá a babájához, mert annyira elutasítja akár azt az állapotot, vagy nem fogadja el, vagy nem akar még egyszer részesülni ebből. Egyszer őre emlékezteti a baba. Az eseményre emlékezteti a baba. De hogy nem tudom, sokszor például azt tapasztaltam, hogy sokan ilyen kész tervvel vannak igen a szülés, hogy ő hogyan szeretné. De hát ezt nem tudom befolyásolni, szóval egy kicsit át kell adnunk magunkat ennek. Nem tudom, valahogy kalkulálni kell minden opcióval, nem? Ugye most már nagyon divatosak a szülésfelkészítők, tehát rengetegen elmennek, és ez nagyon jó, hiszen érzékenyíteni erre a témára a szülőket, a szülővé váló embereket nagyon fontos. Viszont tény is való, hogy van egy része ennek az egész dolognak, ami talán nem kontrollálható, vagy nem úgy kontrollálható, ahogy azt a legtöbben tervezik. Mert lehetséges, hogy van ebben kontroll, de ugye egy intézményes szülésnél nagyon sok minden befolyásolja, hogy mi vezet oda, hogy az a szülésélmény szép, vagy alapvetően nem annyira szép. És ugye a nő, amikor egy traumatikus vagy egy nehezebb szülésélménnyel indul meg a babájával együtt az életbe, akkor ugye megkérdőjelzi magát, mint nőt, hiszen
ez végülis egy életfeladata a nőknek, hogy tudnak szülni, életet adnak a gyermekeiknek. És már egy kudarcélménynek. És van egy kudarcélményük. Így van. És az nyilvánvalóan hatással van az ő kapcsolatára a babájával. Igen, gondolom, akkor ezzel indul az egész, hogy ezt is, amint mondtad a várandóság ideje alatt is, hogy ezt is rögtön dolgozzuk föl, mielőbb próbáljunk megoldást és feloldást találni ebben, nem? Igen, nem érdemes. Ugye van a szülés utáni depresszió, találkoztam már ezzel a problémával, nem érdemes ide eljutni. Tehát, hogyha azt érzi valaki, hogy nincs rendben ezzel, hogy nem tud ebből tovább lépni, hogy nem úgy tud a baba igényeire reagálni, hogy megél ebben elutasítást vagy elakadást, akkor ezzel mindenképp ott foglalkozni kell, igen, és össze kell hangolódjon a babával, hogyha... Ha már összekapcsolódás, akkor az aranyóra az első olyan időszak, ahol a család össze tud kapcsolódni. Mennyire tartod fontosnak ezt az első egy órát? Én elképesztően fontosnak tartom. Itt nagyon sok minden megvalósulhat a kis család életében. Tehát észrevehetik a szülők azt, hogy a babájuk kompetens, hogy megtalálja a mellbimbót. Hogyha az olyan körülmények között zajlik, akkor ez egy nagyon csodálatos pillanat, és hogy észrevehetik egymást, hogy igen, itt a babám, itt vannak a szülők, és hogy családdá tudnak érni ebben az 1-2 óra hosszában, ami olyan elképesztően fontos, hogy a baba életében sem, és a szülők életében sem tud még egyszer visszajönni. Egész első időszakra vonatkozik. Ez a pár nap a kórházban, ez a pár nap otthon, tényleg az első hetek olyanok, amik így vissza nem térő, meghatározó időszakok. Mikre érdemes még itt figyelni? Alapvetően arra, hogy hogyan tudunk jelen lenni a baba igényeire, hogyan tudunk nyitottak lenni, hogyan tudunk szenzitívek lenni a baba igényeire. Tehát nagyon sokszor érdemes eltávolodni a társadalmi elvárásoktól, a társadalmi tévhitektől valójában, azzal kapcsolatban, hogy a babát érdemes figyelni, hogy ő mit akar, hogy ő mit szeretne, mi az igénye, mi az, amit én tudok neki segíteni abban, hogy ő jobban érezze magát. Mert valójában, ha itt ez nem történik meg, akkor ugye egy feszültséggel teli időszakba vágnak bele együtt. Ami nagyon fontos az az, hogy higgyük el, hogy a baba képes arra, amire ő született. Tehát szopizni, kakilni, emészteni, és minden olyan dologra, ami alapvetően egy testi funkció. Nagyon sokszor találkozom azzal a problémával, hogy a szülők azt gondolják, hogy a babájuk nem tud kakilni, büfizni, semmi ilyesmit, és hogy erre képesnek kell ezt a babát tartani. Érdekes, amit mondasz, akkor azt mondod tulajdonképpen, ha mi elhisszük, akkor a gyereknek is úgy megy, mert akkor őt úgy tudjuk támogatni ebbe? Így van. Akkor hisszük azt, hogy ő képes erre, mert nincs ebben elakadása. Tehát a kórházból úgy jönnek ki, hogy ő egy egészséges baba, és hazaengedik, és nincsen más instrukció hozzá, hanem egy érett újszülöttként térnek haza, akkor ez a baba tud emészteni, tud pukizni, tud büfizni, és nagyon sokszor ez okozza a problémát a szülőknél, hogy azt hiszik, hogy ezt kívülről kell segíteni. De minél inkább kívülről segítik, annál inkább baba kompetenciába nyúlnak bele, annál inkább törik össze ez a bizalom kettőjük között, hiszen a baba azt érzi, hogy mit egy kakilásnál egy szélcső, egy kívülről jövő segítség nem biztos, hogy azt az összehangolódást segíti, amit ők el akarnának érni. De ha azt mondják, hogy pocakfájós a baba, és hogy neki nagyon fáj a hasa, és hogy ott van, üvölt, fél óráig sír, és hogy tehetetlenek a szülők, és ezzel próbálnak segíteni, mert hát nyilván valahogy szeretnének. Mit kell akkor csinálni, ha nem ezt? Én azt gondolom, hogy mint hogy William Sears is megfogalmazta, hadd idézzem őt, a kólika az egy 6 betűs szó, amiről senki nem tudja, hogy mit jelent. Tehát, hogy tulajdonképpen a kólika, a hasfájás, az én szerintem egy ilyen társadalmi tévhit, hogy ez valójában tényleg egy emésztőszervrendszeri probléma, vagy egy nehezebb emésztés. Inkább azt gondolom, hogy emögött egy kortizol szintemelkedés van, ami leállítja az emésztést valamilyen szempontból, mert stresszes a baba, vagy azért, amit már beszéltünk, hogy a megelőző körülmények miatt, vagy egyszerűen azért, mert nem kapja meg
azt a biológiai norma szerinti nevelést, amit valójában az ő igénye kívánna. Tehát mondjuk a biztonságérzetet, azt, hogy egyszerűen nagyon sokszor a tévhitek mentén ugye a társadalom azt várja el a szülőktől, hogy a baba legyen távol, legyen lent egész nap, ne okozzon problémát, mintha meg sem változott volna az élet. De az anyaság valójában nem erről szól. És a baba egy idő után annál jobban akar kapcsolódni, minél inkább le akarják tenni. Hát végül is teljesen logikus is, amit mondasz, hiszen azt mondjuk, hogy gyomoridegen van, hogy a gyomor és az idegeskedés az ugye szorosan összefügg természetesen, csak az emberben valahogy ez így nem kapcsolódott össze, hogy a babánál ugyanúgy ezt kell figyelni, hanem azt gondoljuk, hogy akkor lehet, hogy az a baj, hogy sok tejet iszom, vagy hogy reggel megiszom az egy kávémat, akkor azt nem szabad. Szóval hamarabb jutnak ezek eszembe nekem is, hogyha erről beszélek valakivel. Igen, ez egy nagyon érdekes dolog, ez a diétázás, vagy diétáztatás. Nem azt mondom, hogy senkinek sincs erre szüksége, de sokkal kevesebbnek van szüksége rá, mint amennyien csinálják. Amiről gondoljuk. Igen, és hát alapvetően ugye a baba szempontjából nagyon érdekes dolog az, hogy ő arra vágyna, hogy ő vele sokat legyen kapcsolódva, hiszen a pocakban ő már egy all-inclusive ellátást kapott. Egész nap együtt volt. Így van. Tehát, hogy miért gondoljuk azt, hogy amit ő bent szeretett és jól volt, az kint már nem jár neki, vagy nem kell neki megadni. Akkor te azt mondod, hogy a kezdeti időszakban legyen minél többet testközelben mondjuk a baba, vagy a hordozás, legyen hordozva? Vagy... Igen, ez egy nagyon jó válasz erre. Én azt gondolom, hogy a baba igényére. Persze nagyon sokszor, ha van már mögöttes elakadás, akkor nem biztos, hogy csak ez az egyetlen dolog fogja megszüntetni a problémáikat, de nagyon-nagyon jó válasz a baba irányába az, hogyha sokat van testközelségben, ha sokat van akár hordozva, ha sokat van nyilván merretéve, tehát ezek mind-mind olyan fontos kapcsolódások a baba irányába, hogy ő most kompetens a saját életével kapcsolatban, a szülő pedig segíti ennek a kompetenciának a növekedését. Alapvetően a kezdeti időszakban talán szélsőségesnek hangozhat az, de azt szoktam javasolni a szülőknek, hogy az első 6-8 hétben le se tegyék a babát. Annyit legyen rajtuk, amennyit csak lehet, mert önállóság szempontjából ez pontosan fordítva működik. Tehát, hogy nagyon sokat van rajtunk a baba, megalapozzuk a bizalmat, kialakul köztünk az összehangolódás folyamata, akár egy terápiás hordozással, akár egy nagyon odafigyelős együttléttel, akkor onnantól kezdve szépen, fokozatosan, lassan már letehetőbb lesz az a baba. Elkezd az önállóság irányába menni. Ez nagyon sokszor keveredik a szülők fejébe, hogy ez valójában nem nekünk kell kívülről kialakítani, hanem ez egy belső program mentén fog kialakulni, ha megkapom a bizalmat, mint baba, és megadom a bizalmat, mint anya. Én nagyon sokszor hallottuk a második gyerekünknél, hogy a babakocsiba elaludt 2 perc alatt. És hogy de jól csináljuk, és mindig mondtam, hogy hát ha üvöltene itt nekem fél óráig a babakocsiba, nyilván nem hagynám ott elaludni. Lehet-e szoktatni így a gyereket erre? Nem lehet szoktatni. Ez azért inkább azt gondolom, hogy temperamentum kérdése, és nagyon sokszor van az a társadalom fejében, hogyha egy baba jó alvó, akkor az a szülőknek az érdeme. Az érdeme, és nem akarom teljesen elvenni a szülői érdemet ettől, mert lehet, hogy a kiegyensúlyozottság, az a odafigyelés, az abszolút az ő érdemük, és ezt nem fogom elorozni senkitől sem. De azért itt nagyon fontos látni azt, hogy a babák bizonyos temperamentummal jönnek a világra. Vannak nehezebben adaptálódó babák, vannak könnyebben adaptálódó babák. És ennek mentén, ha megnézzük az összképet, és ezért nagyon fontos az, hogy összességébe kell nézni mindig a családokat, és az anya-baba páros, ha az anyai temperamentum és a baba temperamentuma nem passzol, az már ott egy illeszkedés probléma lesz. És ez az illeszkedés probléma, ez abszolút hozhat nagyon komoly súrlódásokat kettőjük között. Hogyha nincs meg a közös összhang kettőjük között, hogyan lehet őket összecsiszolni? Hogyan tudod segíteni például? Alapvetően az, hogyha az édesanyja elkezd a baba irányába menni, hiszen ő az, aki
képviseli az érett felnőtt szerepét, ő az, akinek van már tudatos és racionális gondolkozása a helyzetben, akkor ő neki kell itt egy picit a baba irányába ellépnie, és utána, ahogy összehangolódtak, és megszületik mindkettőjük között a bizalom, már a baba is lesz képes annyira az anya irányába lépni, szeretetteljes dolgokat kifejezni, tehát ránézni. Nagyon sokszor keresnek meg azzal a szülők, hogy nem mosolyog, nem néz rá az anya közelében, vagy tehát, hogy akár ilyen elutasító a gyerkőc, ezt érzik ezt a babák. Hogyan lehet? Hát például terápiás hordozással, vagy sok-sok türelemmel. Ezek, ugye ahogy felolvastad az idézetet, ide tudok visszatérni, hogy az anyasság talán az van a fejünkben, hogy ez egy természetes dolog, de ma már az ember nem az ember, aki régen volt, hanem ma már ez egy tanulási folyamat, mert annyira eltávolodtunk a biológiai norma szerinti neveléstől, hogy már tanulni kell ezt, és türelemmel, szeretettel, elfogadással, bizalommal össze lehet hangolni a nem illeszkedő párosokat is. A terápiás hordozásról, hogy sokszor mondtad ezt, és én például sok olyan anyukát látok, vagy láttam már, akik nagyon sokat hordozzák a babájukat, hónapok óta, és már le akarnák rakni babakocsiba, de nem tudják. És mondjuk azt mondom, hogy akkor ők akkor nem terápiásan hordozták hónapig, akkor nekik miért nem sikerül ez hogy kicsit elszakadjon tőlük egy órára a babakocsiba a baba? Hát ugye ez egy nagyon érdekes dolog, mert ezt azért tudni kell, hogy életkorilag a babáknál megvan, ha csak a mozgásfejlődés szempontjából vizsgálom az életkori szempontokat a babáknál, akkor ugye az újszülött nem lát messzire, látja az anya arcát, mondjuk szopi közben, meg ha fölveszi, akkor közel van. 4 hónapos kor körül kialakul az éles látás. Ha emellé ebben az időszakban látszik, hogy van egy nehezebben alkalmazkodó, vagy egy nehezebb temperamentumú, mondjuk akár egy lassan felmelegedő baba, akinek több idő kell, hogy ezeket a dolgokat elfogadja és adaptálja, akkor onnantól kezdve 4 hónapos kor körül kialakul az éles látás, a baba felfelé törekszik, hiszen ez fogja a mozgásfejlődését hajtani ahhoz, hogy ő majd egyszer csak járjon. Tehát azért sem kezdik el szeretni egyébként 4 hónapos kor körül a babakocsit egészen sokáig, mert nem cél neki fekve szemlélni a világot. Aha. És azok a babák, akik képesek ezt kifejezni, hogy én nem akarok feküdni, azok nem fognak feküdni. És a temperamentum, az, hogyha valamelyik baba határozottabb, és nagyon érzékenyen reagál mindenre, ezek a több emberes babák tulajdonképpen? Egyébként igen, tulajdonképpen. És akkor ők azok, akik nehezebben viselik az, hogyha mondjuk egy megszokott dologból kimozgatják őket? Szóval a megszokás az nekik nagyon fontos? Ez így van. Tehát ők sokkal jobban reagálnak egy megszokott dolog mentén a dolgokra, tehát nekik mindenképpen, ha bármilyen új dolgot próbál ki náluk az ember, annak idő kell. Ez nem úgy fog működni, hogy oké, ezt kipróbáltam, nem működik, nem csinálom tovább. Nem. Náluk lehet, hogy 2-3 hét, mire egyáltalán valami eredmény látszik, hogy hát ez amúgy beválik neki, csak nem ennyi idő alatt. Szóval, ha mondjuk azt akarná egy ilyen anyuka, hogy ő napközben ne csak rajta legyen a gyerkőc, és ha alszik, akkor mondjuk el tudjon mozdulni mellőle napközben, akkor mondjuk először 5 percnek is örüljön, és akkor utána szépen ezt húzza ki, ezt az időszakot? Vagy... Akár, igen, hordozóba szopizik az a baba, akkor már rögtön mobilisabb az édesanyja. Ha fekve szopizik a baba, és elalszik, akkor ez egy életkori dolog, hogy mennyire ébred már fel a baba, mert egy bizonyos kor után egyébként simán ott lehet őket hagyni, de ez tény, vagy hát elég sok tanulmány van már arra, hogy testközelben a babák jobban alszanak. Tehát ha van ott valaki, akkor tovább alszanak. Mert nagyon sokszor egyébként a szülők is egy kicsit ráhagyják a babára. Tehát, hogy nem lehet, akkor nem is próbálkozik. És lehet, hogy mire próbálkozna 1 hónap múlva, vagy 2 hét múlva, már mondjuk eredményesebb lenne az a próbálkozás. Vissza kell térni ezekre. Vissza kell térni ezekre a megoldásokra, így van. Igen. És a sírás körül is van egy ilyen
tévhitek is terjengenek, hogy régen ez a hagyjuk sírni, hagy erősödjön, meg hogyha nem vesszük föl most meg, akkor az a baj, ha fölvesszük, az a baj, hogy elkényeztetjük. Szóval ez körül is ez is egy nagy falat, ez a téma. Igen, igen. Igazság szerint a mai magyar társadalom egyébként nem jól viseli a sírást, tehát kifejezetten rosszul reagálnak, még a felnőtt sírására is. Tehát mindenképpen valami azonnali megoldás kell az, hogy a másik ne szomorkodjon. Ez talán egy picit olyan, mintha felelősek lennénk mindig és folyamatosan a másik érzéseiért, holott nem biztos, hogy ez a kulcsa, ez a megközelítés ennek a kulcsa, inkább az, hogy hogyan tudnánk támogatni őt abban a helyzetben. Jó, csak persze nehéz, mert az ember hallja, hogy keservesen sír a pici, és tényleg gyors megoldást akar, de hogy a megértésre kéne fókuszálni jobban, hogy sírhat, hogy sírjon, hiszen ő csak így tudja kifejezni magát, hogy... Igen, egyrészt, és nem azt mondom, hogy nincsenek erre megfelelő módszerek, de hogy meg kell tapasztalni azt, hogy hogyan tudok nyugodt maradni abban a helyzetben, mert az első és legfontosabb az, hogyha befeszül az édesanyja, vagy befeszülnek a szülők, akkor a levegőben egyszerűen ennek a feszültsége megnő. Ezt érezhető. A gyerekek nagyon értenek, a babák meg főleg a nonverbális jelekből, ha kapkodósak vagyunk, ha idegesek vagyunk, ha leizzadunk ebben a helyzetben, és nem azt mondom, hogy ezt könnyű visszafogni, és nem az a cél, hogy visszafogjuk, de kommunikáljuk ki. Akár kimondhatja az édesanyja, akár a babájának is, hogy igen, itt vagyok veled, de most nagyon elfáradtam, és nehéz nekem. De itt vagyok, foglak, és sírt ki magad bátran, mert az érzéseket szabadjára kell engedni. És vannak egyébként még módszereid erre, hogy tudja az anya, az apuka, mert most itt azért nem csak anyákról, az apukák is, hogy tudják megnyugtatni magukat egy ilyen helyzetben, és nyugodtak maradni. Igen, ebben nagyon erős fókuszom van, hogy ők maguk tudjanak türelmesek és nyugodtak lenni egy ilyen feszült helyzetben, hiszen valójában, amit mondasz, én nem szeretném ezt a helyzetet elbagatelizálni. Én azt gondolom, hogy 1 perc gyereksírás is egy örökké valóságnak tűnhet a szülőknek, tehát ez egy nagyon kemény helyzet, és abszolút figyelni kell rá, hiszen a sírás hatása a szülőkre az egy nagyon nagy próbatétel. Olyan próbatétel igen, sose volt még nekik. És igen, erre mindenképpen én erre fókuszálok, hogy különböző megküzdési stratégiákat alakítunk ki a saját erőforrásaik mentén. Azért nehéz nekem most erre példát mondanom, mert ahány család, annyiféle stratégia létezhet. Hát igen, persze, csak hogy mindenkinek más a megnyugvás. Ez így van. Egy előző interjúban szó volt arról, hogy ez is megnyugtathatja a szülőket, hogyha elkezdenek számolni nyugodtan a monotonitás, vagy bármi, hogy van-e valami ilyesmi, ahova esetleg bárki vissza tud nyúlni, egy olyan trükk vagy ötlet tartsa. Igen, nagyon, ez egyébként nagyon jó, amit felhoztál példának. Én azt gondolom, hogy nagyon fontos a fókusz elterelése. Tehát, hogy egy picit kilépni abból a helyzetből, egy picit más irányba fókuszálni. Nem azt mondom feltétlenül, hogy síró gyerkőccel át kell az egész várost szelni, de mondjuk megtalálni azt a helyzetet, vagy azt a módszert, hogy ahogyan ki tudom egy kicsit vinni, akár, és mindketten ki tudunk egy kicsit szellőzni, akár testközelben hordozással, hogy egy kicsit fókuszt váltsak én is a benti létből kilépjek, illetve ha bent van ez a helyzet, mondjuk egy este, egy éjszakai sírás, akkor pedig a saját fókuszomat bármivel, zenehallgatással, amit a baba is hall akár, ami az ő fülének is való, vagy akár egy kicsi mozgatással, amikor egy erőteljesebb ringatással, bármi, amivel a szülő is egy kicsit kimozdul ebből a fókuszból. Visszatértem most itt az estére, és amúgy örülök is neki, mert még arra ki akartam térni, hogy az esti rutinok, az esti alvás, az, hogy te hogyan látod, hogyan érdemes, vagy hogy jobb, mert sokan külön altatják a babát, külön szobába, van, aki egy szobába, külön ágyba, van, aki együtt, hogy mi erről a tapasztalatod? Az én saját tapasztalatom az egyébként így a szülőkkel való kapcsolatos, vagy a szülőkkel kapcsolatos munkában, hogy legtöbbször a hasfájós sírós többemberes babák, ha róluk beszélünk így szűk körbe, ők azért nem szeretnek így külön ágyban, külön szobában. Én azt gondolom, hogy ha evolúciós szempontból tekintek vissza az emberre,
akkor régen is kupacokban aludtak az emberek, tehát a baba egy normál igénye lenne az, hogy ne aludjon egyedül. Ez egyrészt életkori sajátosság, hogy lecsukja a szemét, egy kicsit eszméletvesztésben van, nem érti, hogy mi a helyzet, mi az a sötét, sosem volt sötétben, a pocakban sincs sötét, tehát, hogy ők ezt igazán még nem értik. Félnek, félelem van bennük, és ez növeli nyilván ezt a stresszes sírosságot. Ha az alvást nézem, sokkal nyugodtabb tud lenni az alvás berendeződés, hogyha az éjszakai gondoskodás is meg tud történni a baba körül. Tehát érdemes úgy kialakítani, hogy nagyon közel legyen a baba, akár külön ágyban, de egy szobában, vagy akár egy ágyban, annak a biztonságos együttalvásnak a kialakításával, hogy mindenki azért a lehető legjobbat tudja aludni ebben a kisbabás korban is. Mondjuk gondolom ez is temperamentum kérdése, mert van, amelyik baba teljesen jól alszik külön szobába, külön ágyba, teljesen elszeparálva, mert nem egy ilyet hallani azért. Így van, abszolút temperamentum és illeszkedés és adaptáció kérdése. Tehát hogy az a baba, hogy adaptálódik a világhoz, mennyire szereti, vagy nem szereti akár az egyedüllétet. Ugye, ha csak egy könnyű temperamentumú babáról beszélek, ő neki tulajdonképpen mindegy. De tényleg így van. Láttam ilyen babákat már, leteszik, és ott van, jól el van, és nincs, és el van magával, meg el van a világával. De általában azért a nehéz, vagy a lassan felmelegedő, vagy akár ennek a kettőnek a kevert temperamentumú babái, akik ezt a temperamentumot hozzák, azok ezzel a helyzettel nem szoktak boldogak lenni. Nekik kell a szülői segítség folyamatosan. Igen, de tulajdonképpen nagyon sokat számít, sőt, ahogy mondod is, az egyik legtöbbet, hogy fogadjuk el a babánkat úgy, ahogy van, és próbáljunk hozzá alkalmazkodni. Ez az elfogadás, ez segíti a kötődést is, gondolom. Igen, mert akkor ki tud alakulni a bizalom. Elfogadás, én azt szoktam mondani, hogy hogyan lehet gyönyörködni a másik különbözőségében. Szerintem ez csodaszép. Tehát gyönyörködni abban, hogy ő nem ugyanolyan, mint a többi, hanem rengeteg számos más olyan előnye van, amit még lehet észre se vettem, nagyon szép dolog. És nem csak, hogy szép, de olyan összeforrott szülő-gyerek kapcsolatot képes ez létrehozni, amit semmi más nem. Az elfogadás, a bizalom, az, hogy képes az a gyerek arra. Én bízom abban, hogy ő képes rá. Az elfogadás, ez nem is csak a családon belül fontos, nem, hanem az is, hogy így egymást fogadjuk el, egymás gyerekét, és nem kritikus szemmel nézzük. A gyerekekre egyébként nagyon káros, nem tudom ezt más szóval mondani, az összehasonlítás, vagy úgy általában az általánosítás. Összehasonlítás mi lehet? Hát akár az, hogy a nagyszülő hasonlítja össze a szülővel a gyereket, hogy bezzeg, a te korodban te már ezt meg így és így csináltad, és nézd meg, ez a gyerek még nem. Vagy akár az, hogy hát a szomszéd gyereke az mennyit alszik, azt kitolják, az 5 óra hosszát babakocsiba a terasz előtt alszik a levegőn, és az én gyerekem meg egy fél órát sem alszik. Hát igen. És akkor itt kell megtalálni azt a különbözőséget, hogy miben más, és miben különbözően, de az enyémben is ott van az a gyönyörűség, amiben lehet gyönyörködni. Meg a különbözőség, hogy szabad hibázni. Azt szoktam mondani a hasfájos, síros, többemberes babák szüleinek egyébként, hogy maga a különbözőség elfogadása az, hogy az én gyerekem kicsit más, mint a többi, vagy nem az átlaghoz sorolható, és mondjuk találkozni olyan szülőkkel, akik hasonló gyerkőcöt nevelnek, egyrészt ez csodálatos dolog. És aztán pedig sokszor mondják, hogy de én nem így csináltam az elején, hogy nem hallgattam meg a sírását, vagy úgy nyúltam hozzá, és erre szoktam nekik mondani, nem vigasztalásként, de hogy fogadjuk el, hogy hibázni lehet. Tehát nem, pont ez a tanulási folyamat része, másból nem lehet tanulni, csak a hibákból. És nagyon jó, ha egy hibát fel tudunk arra használni, hogy legközelebb már nem úgy akarjuk csinálni, hanem egészen másképp megközelítve azt a babát, azt a helyzetet, akár önreflektív módon úgy,
hogy legközelebb már másképp fogom csinálni, vagy mást alkalmazom. Hát ez milyen motivációs energia. Igen, hogy abba se temetkezzünk bele, hogyha a kezdeti időszak, amiről beszéltünk, a várandóság, a szülésélmény negatív volt, és vagy elrontottunk, azt érezzük, hogy elrontottunk valamit, akkor is azokból a hibákból is tudunk tanulni, és most még attól még lehet jó, nem? Hiszen még ott van előttünk egy élet, akármennyire meghatározó, csak olyan ijesztő tud lenni ez szülőként, és ahogy beszélünk is róla, hogy mekkora jelentősége van, de közben meg mégis túl kell rajta lépni. Abszolút, igen. Tehát egyrészt teljes mértékben túl kell rajta lépni. Tehát el kell fogadni, hogy hát hogy akarunk a gyerekeinknek példát mutatni, hogyha mi magunk nem tudunk ezeken a hibákon túllépni, nem vagyunk tökéletesek, istenségek. Tök jó, ha a gyerekek azt látják, hogy igen, a szüleink is emberek, és hibázhatnak, mert akkor nekem is szabad hibáznom, és a hibáimból tanulni. A szülőknek nem kell a tökéletesség felmagasztalásában tündökölniük, mert nem ez a jó irány, én azt gondolom. Nem az a jó irány, hogy a maximalizmust és a hibanélküliséget kell átadni a gyerekeknek, hanem igenis azt, hogy lehet elkövetni hibákat, és azokból a hibákból hogyan tudunk tanulni, és akkor lehet nagyon jól egy szülő-gyerek kapcsolatot kiépíteni. Az is nagyon nehéz az ilyen embert próbáló helyzetekben, mint például a babasírás, hogy így ne kapcsoljanak be a régi minták. Igen, ezek az automatizmusok még gyerekkorból maradnak bennünk. Tehát amit mi kaptunk, vagy ott az első 1000 napban megtapasztaltunk önmagunkkal kapcsolatban, azok szoktak visszajönni. Ezt a mai nyelven úgy mondják, hogy triggerelnek ezek minket, és ez valóban így van. Én ezt úgy hívom, hogy minden anyának, minden lánynak, minden szülőnek van egy anyai belső modellje, ami a tévhitrendszerből akár, vagy hitrendszerből, és annak mentén a tévhitrendszerből, a hiedelmek mentén, ezek mind-mind ebből állnak össze, és amit mi gyerekkorunkban tapasztaltunk. Valahol így áll össze ez az anyai belső modell. De ez a belső modell, mint ahogy a mintázat, átírható, és nagyon-nagyon kikapcsolható, meg megtanulható ennek a folyamata, hogy hogyan lehet másképp. Hogy? Módszeresen. Tehát nagyon sok gyakorlással, tudatosan, módszeresen, úgyhogy igenis már felismerem, hogy ez a minta itt bekapcsol, és nem akarom ezt adni. És onnantól kezdve, hogy ez egy új automatizmus legyen, ugye 21 nap, minimum 21 nap kell, tehát 3 hét ahhoz, hogy valami új dolog beépüljön az emberi agyba. És ez a 21 nap, ez mindig kritikus fontosságú mindenkinek. Hogy tapasztaltad a több emberes babáknál máshogy jelenik meg a dackorszak is? Nekem ez egy nagyon szívügyem, ez a téma, mert hiszek abban, hogyha ez az összehangolódás, a korai összehangolódás megtörténik, ha megvan az elfogadás, a bizalom, a szeretet mentén, akkor a dackorszakot sokkal könnyebb ennek mentén lekezelni. Nem gondolom, hogy erősebb lenne, mert addigra már, ugye a dackorszak mikor jelentkezik, ez a 2-től valahogy, igen. Bár most egy kicsit már talán előrébb, vagy ilyen, van egy kis elődackorszak, a 18 hónapos kor, 16-18, attól függ, hogy a gyerkőc mennyire veti ebbe bele magát, vagy milyen az értelmi fejlettsége. Egyébként nagyon sok múlik ezen, de hogy nem gondolom, hogy más vagy erőteljesebb, de azt gondolom, hogy egy összehangolódás mentén sokkal elfogadóbban, jobban, könnyebben tudják a szülők kezelni a dacos gyerkőcöt, mintha nem történik meg az elfogadás, az összehangolódás babakorban. Tehát nagyon szoros összefüggés van. Maga a dackorszak egy nagyon fontos állomás a gyerek életében. És az a szülő, aki elfogadó tud lenni, megértő és gyönyörködik azokban a bizonyos különbözőségekben, és mondjuk azt mondja, hogy igen, az én gyerekem ilyen temperamentumos, a bolt közepén kiharcolja, hogy ő kapjon egy csokit, valószínűleg egy felső menedzser vezető lesz. És a több emberes babák tulajdonképpen, ahogy okosodnak, nőnek, fejlődnek, úgy ezt kinövik egy idő után, hogy ezt így, mikor már jobban megértik, hogy miért van az okokozatot, akkor már utána könnyebb lesz velük? Abszolút.
Igen. Általában azért nekem az a tapasztalatom, hogy ezek a babák a hatalmas igény mentén azért nagyon nagy odafigyelést kapnak, odafordulást a szülő részéről, és ha megtörténik az összehangolódás, az elfogadás, akkor ezek a babák, mivel nincsenek elmagányosodva, ugye a könnyű temperamentumnak is megvan az árnyoldala, hiszen az a gyerek, aki mindig el van, aki állandóan otthagyható, aki el van a saját játékában, a szülő is könnyen elmozdul mellőle, elmegy mosogatni, csinálja a munkáját, stb. Míg egy nehezebb temperamentumú gyerek az első 3 évben mindenképpen nagyobb odafordulást igényel. És aztán pedig igen, megváltoznak. Megmarad a különbözőségük, a különbségük lehetséges, de átalakul egy kicsit. Átalakul, és az érzelmi intelligencia nyugodtan behozható ide, mert annak a fejlődésével a gyerek képes lesz már empátiát adni a szülő irányába. Tehát, hogy a szülő igényeit nem kell elnyomni, csak kikommunikálni. És ezek a gyerekek meghallják az érzékenységük mentén azt is, ha a másiknak van igénye arra. Lehet, hogy mások fele is sokkal empatikusabb felnőttek lesznek. Nem merem így kijelenteni, de akár, igen, tehát hogy van ennek egy ilyen nagyon pozitív hozománya. Mesélj arról, hogy te hogyan foglalkozol családokkal, nőkkel, apukákkal is foglalkozol, és hogy hogyan segítesz a családoknak. Én alapvetően családokkal foglalkozom, de általában az édesanyákkal dolgozom együtt, nagy átlagban. Természetesen nincsenek kizárva apukák, ez inkább egy ilyen otthonlevőségnek az előnye, hogy az édesanyák vannak otthon legtöbbször a gyerekekkel, és velük szoktunk ugye általában kapcsolódni. Én hosszú távon dolgozom a családokkal, és abban segítem őket, hogy kötődően válaszkészen össze tudjanak hangolódni a babájukkal, és ezeket a úgymond hibás, stresszes kapcsolódásokat a saját erőforrásaik mentén felismerjék és kidolgozzuk együtt, általam segítve úgy, hogy a baba és az anya is megkapja az igény szerintiséget. A terápiás hordozás mentén egy lélekterápia is, tehát egy megoldásfókuszú coaching mentén foglalkozom a családokkal. És hogy tapasztaltad? Elég, hogy csak az anyukával találkozol például? Mennyire kell bevonnia az apát is? Általában elég. És nagyon érdekes, hogy ugye a módszereim között, vagy amit használok így módszereket, ugye a megoldásfókuszú coaching mentén mindig úgy alakulnak ezek az erőforrások, hogy nagyon erősen hatnak az apára is. És ugye az apában is elindul egy ilyen átalakulás, vagy egy más szemléletmód, egy olyan szemléletváltás a saját gyerkőcükkel kapcsolatban, ami mentén tulajdonképpen az egész családra hatással van. De hogyan, hogy ő nem részese veled? Az anya annyira beviszi a családba, hogy átragad az apukára is ez az egész folyamat, vagy ez a légkör, vagy az érzés? Igen, egyébként valahogy így működik ez, hogy az anya változása, ahogy ő elindul a változás folyamán, ahogy ő átkeretezi a helyzetüket, ahogy ő meg tudja látni azt a különbözőségnek, annak a különbözőségnek a gyönyörűségét, onnantól kezdve ebből tulajdonképpen az édesapa is részesül, de természetesen volt már olyan, hogy az apával is beszéltem, találkoztunk, vagy online beszéltünk, tehát hogy én teljes mértékben nem zárkózom el ettől, inkább ennek technikai akadályai szoktak lenni, de hogy mindenképpen hatással van az egész családra a változás. Igen. Apák szempontjából szoktam még mondani és megemlíteni, hogy nagyon sokszor ugye az is nehézség, hogy tessék, vedd át, neked van cicid alapon, és akkor majd te megnyugtatod. De hogy az édesapa is képes arra, hogy megnyugtassa a saját gyerekét a megfelelő módszer mentén, a megfelelő jelenléttel azzal a babával. Tehát, hogy általában ez például meg szokott születni. Azt gondolom, fejlődni mindig lehet, és mindig van miben jobbnak lenni, de nagyon fontos az is, hogy lássuk, hogy miben vagyunk jók, és gondoljunk úgy az anyaságra, mint egy változásokkal, fejlődésekkel teli időszakra. Nagyon köszönöm, hogy itt voltál, remélem sok családnak tudtunk segíteni a beszélgetésünkkel. Köszönöm szépen én is.
Ha tetszett az adás, akkor kövessetek be Instagramon, Facebookon, TikTokon, és hallgassatok legközelebb is.